rövid bemutatkozom. Kun Árpád vagyok, a Miskolci Törvényszék nyugalmazott tanácselnöke. 1965 évben végeztem, érettségiztem a gimnázium 4. A-osztályában. Tisztelt ünneplő közönség, szeretett egykori tanáraink és a mai tanárok, kedves egykori diáktársaim! Egy versidézettel kezdem. Ó, a szárnyas idő hirtelen elrepül, s minden míve tűnő szárnya körülmegyek. Írta Berzsenyi Dániel a Közelítő tél című versében. 50 évvel a csengőbúcsunk és az érettségi vizsgák után ez az idézet jut eszembe, és visszatérően zsong a lelkemben, zakartoló gondolataimban. 1965 májusa óta bizony az 50 év, mint a szárnyas idő, hirtelen elrepül. 50 év telt el azóta, hogy 1965. május 9-én a gimnázium feldíszített kisharangja alól a következő mondatokkal búcsúztam az érettségi előtt álló társaimtól. És nektek, negyedikes társaim, búcsúzó, mit mondhatok? A magyar irodalom órákon mindannyian tanultuk Madács ember tragédiáját, ennek a 7. bizánci színében egy I betű miatt harcolnak az emberek, azért, hogy vallási szempontból a homoúzión vagy a homoiúzión helyese. Nekünk is harcolni kell egy I betűért, csak más értelemben. A magyar nyelvben van egy szó, amelyben különleges jelentősége van az I betűnek. Hiszen ha az igazság szó elejéről hiányzik ez a betű, a szó teljesen más értelmet kap. Harcoljatok tehát ti is ezért az I betűért, és minden erőtökkel azon legyetek, hogy ez az I betű mindig a helyén maradjon. Azt hiszem, bátran mondhatom, hogyha az életben mindig abban a szellemben cselekszünk majd, amelyben a Pataki iskola nevelt bennünket, és az igazságért fogunk harcolni, találkozhatunk nehéz órákkal, de fájdalmas csalódás soha nem érheti egyikünket sem. S most a búcsúztató kisharanggalól visszatekintve az elmúlt 4 esztendőre boldogan mondhatom, nagyon szép idő volt, a soha vissza nem térő ifjúság vontalan évei. És immár következik életünkben a komoly munka a felnőttek társadalmában, egy szebb és boldogabb Magyarországért, és ennek a nagy felelősségnek a tudatában induljunk el innen a csengő alól az életbe vezető úton, és becsületesen álljunk helyt, bárhová vezessen is ez az út. Eddig az 50 évvel ezelőtti idézet a szárnyas idővel együtt, amely közben elrepült. És íme 50 év után ez az út ismét egymáshoz, az érettségi találkozónkhoz vezetett. Életútunk személyenként természetesen más és más. Találhatunk benne közös vonásokat, nevezetesen azokat, amelyeket számunkra szeretett iskolánk, a Sárospataki Rákóczi Gimnázium adott útra valóul. Péter apostol szavával tudnám ennek az útra valónak a lényegét tömören megfogalmazni, akinek ismert nevelési intelme, a hitetek mellé rakasszatok jó cselekedeteket, a jó cselekedetek mellé pedig tudományt. A Pataki iskola adott nekünk hitet, ha úgy tetszik, segítséget az életcél kiválasztásában. Ennek azért volt nagy jelentősége, hogy ifjú fejjel elindulhassunk egy meghatározott úton, egy legalábbis nagy vonalakban kitűzött életcél elérése érdekében. Már akkor is ismertük és elfogadtuk Seneca bölcsességét, a jó szél sem segíthet rajtad, ha nem tudod, hogy hajód melyik kikötőbe tart.
Az életcél megvalósításához is megkaptuk tanárainktól a megfelelő nevelést és oktatást. Egyrészt a becsületességre, igazságosságra törekvést, mint alapvető emberi magatartást, másrészt tantárgyaink anyagának alapos megismerését és az általános műveltséget. A kultúra alapjainak elsajátítása mellett megtanultuk tisztelni és becsülni a szellemiség, és ezen belül a pataki szellemiség hatalmát. Ez azért fontos, mert tudtuk, Karl Kraus gondolatát idézve, amikor a kultúra napja lemenőben van, a törpék árnyéka is megnő. Az így megnőtt árnyékú törpék közül pedig egyesek azzal kérkednek, hogy ők a szellem óriásai. Még most, 50 évre elteltével is élénken él bennünk osztályfőnökünk, magyar nyelv és irodalomtanárunk, dr. Berta Zoltán szigorú következetessége és türelme. Neki köszönhetem például, hogy beugrott a mai beszédre készülve ez a Berzsenyi idézet, amivel kezdtem a beszédet. Az ő irányításával igazodtunk el a magyar irodalomban és a világirodalomban, sajátítottuk el a szép magyar beszéd és a helyes írás szabályait. Az első osztályban az 1961-1962-es tanévben Kornya László volt az osztályfőnökünk, és ő tanította a magyar nyelvet és irodalmat, valamint a német nyelvet. A szakmai kérdések mellett bizalommal fordulhattunk hozzá minden más gondunkkal, páratlan, empatikus készséggel segített problémáink megoldásában, hiszen volt akkor elég, mert még elsősök voltunk. Hajdú István tanár úr történelem óráin nem csak a történelmi események és időpontok rögzültek bennünk, hanem megtanultunk történelmi összefüggésekben gondolkodni. Ugyanez mondható el Szoboszlai Ágnes tanárnőről is, aki ugyancsak az első osztályban volt a történelem tanárunk. Kiváló pedagógiai érzékkel segített bennünket a történelmi ismeretek megszerzésében. Dr. Egei Antal tanárunktól a széleskörű biológiai ismeretek mellett mélységes életbölcsességet kaptunk. Többek között azt is, hogy nem elég a feladott tananyag ismerete, hanem annak a címét is kell tudni. Többször volt, hogy rákérdezett a felelőre, hogy na mi is ennek a címe, ennek a anyagnak, és nem tudta. Dr. Orbán Bartabás tanár úrtól a matematika racionális világába sok-sok emberséget csempészett. Szó esett itt már a díjátadás előtt Szabó Károly tanár úrról is, aki nekünk a fiúknak a testnevelő tanárunk volt, és sokunknak a vívó tanára is. Szabó Károly tanár úr testnevelés és vívó óráin belekóstoltunk a becsületes sportbeli versengés örömébe, és fejlesztettük erőnket, ügyességünket az éttestben épp lélek cél megvalósítása érdekében. Örömmel üdvözlöm a találkozón, most is megjelent két egykori tanárunkat, Kornya László tanár urat és Szoboszlai Ágnes tanárnőt. És még folytathatnám hosszasan a tanárainkról az emlékezést. 50 évvel az érettségi után immár életútunk derekán túljárunk. Ki messzebb, ki közelebb került Sárospataktól és az ősi Alma Matertől. A mai felgyorsult, változó világban és események közepette is hevesebben dobban szívünk, ha a hírek özönében egy-egy információ Sárospatakról vagy egykori gimnáziumunkról tudósít. Mi, az 1965-ben végzett 4. A osztály diákjai május 30-án tartottuk meg
50 éves érettségi találkozónkat. 36-an érettségiztünk, ebből 19-en jelentünk meg az 50 éves osztálytalálkozón. Nagy élmény volt elbeszélgetni az egykori diáktársakkal, az érettségi óta eltelt életutunkról, felidézni az emlékeket. Mi egykori pataki diákok kellő tisztelettel adózunk más iskoláknak, más iskolák diákjainak, de saját egykori iskolánknak hűséges és odaadó rajongói vagyunk utolsó leheletünkig. Emlékeink az idő múlásával sem halványodnak. Ellenkezőleg egyre életünknek és egyre inkább életünk részévé válnak. 50 évvel az érettségi után, korát és egészségi állapotát tekintve már elmondhatja az ember, ezt csak egyes számban mondom, Moldova Györgyöt idézve, hogy minden elmúlik, csak az erkölcsön javul. 50 év alatt sok minden változott az életünkben, egy biztosan nem, a Sárospatakhoz és az egykori iskolánkhoz való kötődés. Aki pataki diák volt, annak múltja más, mint az emberiség többi részévé. Annak valóban örökké tartó diákmúltja van, amelyet elfelejteni nem is lehet. Számunkra a sors különös ajándéka volt, hogy ifjabb patakon élhettünk, pataki diákok lehettünk. Bárhova vetődünk is életünk során, patak mindig velünk marad, mert az ifjúság, a diákévek, az iskolakert, a különböző tanulmányi és sportbeli megmérettetések, a diákszerelem és patak együtt, az maga a csoda, a mindent felülmúló varázs. Anatole France Nobel-díjas író örökbecsű gondolatát idézem. Az idő, amelyet Isten minden egyes ember számára kiszab, olyan, mint egy értékes szövetdarab, mindenki úgy hímezi ki, ahogy csak telik tőle. Biztos vagyok benne, hogy az 50 évvel ezelőtt érettségizett diákok, ezen belül a 4. A-osztály diákjainak is időszövet darabján a pataki diákévek, az akkori élmények, megszerzett ismeretek kiemelkedő helyet foglalnak el, és gazdag színekben pompáznak. Még egy perc is kötelező. 70. életéve felé közeledve mindenkinek hasznos lehet a séta a pataki utcákon, az iskolakertben. Ilyenkor mindig kicsit megfiatalodhatunk. Sétálva a városban idézhetjük Johann Wolfgang Goethe gondolatát, megyek az utcán, és szembe jön velem a fiatalságom. Befejezésül, visszatérve az 50 évvel ezelőtti gondolathoz, bárhová és bármilyen utakon is vezessen még tovább az életünk, mindig pataki diákhoz méltóan cselekedve és viselkedve vigyázunk arra, hogy az igazság szó elején az I betű, ha a mai Magyarországon sokszor inog is ez az I betű, szilárdan ott maradhasson.